Az én kis osztályom csupa-csupa lány. Nagyon szépek, csinosak, helyesek. Néha borzasztóan fegyelmezettek. Máskor meg borzasztóak. Fruzsi imád aludni, a kedvenc szemmaszkiában és Zsucival az oldalán, aki a cicája. Minden nyelvórán csuklik. Ha ideges, szeret spanyolul hablatyolni, hogy ne értsünk. Adri egy örök álmodozó, állandóan a fellegekben jár. Nagyon szereti a verseket, és mindent, ami az irodalommal kapcsolatos. Nekem is feleségem. Szívem minek is szomorítsam. Van mindig elég eleségem. Bácsi Viktóriáról. Mit kell csinálni? Itt kezdődnek a problémáim. Bácsi Viki hangját a 4 év alatt ritkán hallottuk, de az egész gimnázium zengett a nevetésünktől, hogyha nála volt a szó. Túl sok a felesleges tantárgy. Mindenki azt hitte, hogy csak viccel, pedig kíméletlenül őszinte volt. Nem én kezdem. Fanni folyton telefonozik, de hogyha nem, akkor is a telefonjára gondol. A nevetése olyan, hogy bárkit megkacagtad. Magassága nem éri az 1,60-at, de ettől csak még imádnivalóbb. Hogy Anna egy őszinte szókimondó lány, akinek a második otthon a hajdunálás. Tükörszelfikre bárhol, bármikor képes. Gwendolyn. Gwenny. Gwenny bármikor, bármennyit képes elni. Mindenkinél azonnal otthon érzi magát. Ő a Lidl királynője. Petra szereti a hétvégét a barátaival tölteni. Egy igazi, szabad szellemű vagány csaj. Imádja a florbált, és ő a legjobb is benne. Minden reggel a Magyar Pékségben találkozunk, mert ott lehet venni a kiflit, ami az ő kedvence. Kingerről tudjuk, hogy mindig övé a legdivatosabb táska. Ha valakinek tükör kell, akkor Kinger nem mindig. Dancsi a büfés néni a 9. óta. Ha szépen kérünk tőle szendvicset, mindig ad. De van, amikor a nem szócska is megkap. Dancsi az osztálybüfés néni a 9. óta. Ha szépen kéred, neked is jut szendvics, vagy az elfogyott szócska. Dávid. Neki a legszélesebb a mosolya, és mindig miatta nevet az egész padsor. Toltartójában egy jó tor ritkának ad, de a telefonja mindig a kezében van. Lilla Lukas hercegnője. Ha megláttad, egyből jobb kedved lesz tőle. A mosolya úgy ragyog, mint csillag az égen. Látszik, hogy blendemeddel mossa már régen. Szabó Klaudiáról lesz most szó. Nagyon segítőkész, picit maximalista is. Imádom a rendezett vázlatait, és azt, hogy mindig napra kész. Folyamatosan képes énekelni a padsorban. Emes egy igazi hangulatember, de a külseire mindig ad. Néha neki is vannak rosszabb napjai, néha pedig hippi korszakai. Ahogy papánának mindené a keleti kultúra, leginkább a kápó. És néha ezt már túlzásba is viszi. Pikachu! Ivetnek az élete arról pont, de csak néha a térre ellenkezni próbál. Imádja a magyarót, bárha enne belőle, lehet rossz vége lenne. Életében fontos szerepe van a barátoknak, ezért minden szabadét próbálja velük tölteni. Elsőnek lett meg neki a jogsi az osztályból, és nagyon jól vezet. Annak körmei mindig nagyon szépek, és a mások körmét is nagyon szívesen megcsinálja. Benninél stílusban nincsen hiány, bármilyen legextrémebb fogó is szóba jöhet, neki minden jó. Akár a szivárvány színeiben is tud pompázni, hiszen olyan színes egyéniség. Viki egy nagyon pozitív és jókedvű lány, és aki vele beszélget, ő is jókedvű lesz. Mindig valami extra játékot tölt le a telefonjára, vagy valami hiper-szuper tollat rendel az internetről. Mező Anett. Nagyon szereti a lovakat, mindene a lovaglás.
nem haragtartó, és egyszer szeretne majd filmforgatásokon részt venni. Mindig kiáll a barátai mellett, és ott segít nekik, ahol tud. Harangézáról beszélünk. Végtelenül sportos lány, és nagyon szeret túrázni. Maximalista, mivel a tanulásban is és a sportban is a legtöbbet akarja magából kihozni. Nagy Enikőről. Mindig visszakérdez, de hogyha valaki kérdez tőle valamit, akkor egyből tudja rá a választ. Néha nem bírja megállni, hogy ne szóljon be mindenkinek. Akármennyit késik, a haja mindig tökéletesen áll. Mindig a sorompó miatt késik. Anikó nagyon jól tud angolul, és sokat mosolyog. Szereti a Ferrarikat, és a kedvenc színe a piros. Vikit három szóval lehet jellemezni. Érzékeny, közvetlen, lelkes. Nagyon könnyen vált a sírás és a messziről felismerhető nevetések össze. És a Marvel tudása mindenek felett áll néha túlságosan is. De amúgy nagyon szeretnivalóak. You're not, cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back your. It's alright, cause we don't know where we're going. We don't need no mirror pointing back. Forget about the past, what's done is done, and that is that. You didn't have more than the shirt that's on your back, but I'll never forget the way you turned to me and said, when the good times are rolling on me, I got plenty in my pocket if you're ever in need. Bad times, nowhere I've been, I got plenty in my pocket if you're ever in need. Oh, I just live a fast life, forget about the past life.
not to escape my fears. Friendships only pass by, show up on like strobes.